majd a kötét Pista fog jönni, őt érdemes lesz figyelni, mert mint mondottam, nincs itt rendőr, a Pistának nincs is jogosítványa. Ahogy mondtam, látjátok, nincs jogosítvány, már föl is borul. Fogjátok látni, most éppen egy ülésen el van. Azt azért hozzáteszem, hogy ez kívülről lehet, hogy egyszerű produkciónak tűnik, de higgyétek el, hogy nem az. Több éves gyakorlás van mindenki srác mögött. Nem beszélve arról, hogy egy-két műtéten is vannak már a srácok ebből kifolyólag. Hát azt javaslom, hogy otthon nem kell ezt délután megpróbálni. Kormányon ülve, ezeket szoktak látni, nyugodtan tényleg lehet. Ezért mondtam, hogy tapsoljon. Ülésen álltok, magam a srácok. Főleg egy ilyen flasszon. Hát ott rendét mondtam gyerekek, hogy tényleg a flasszon mögé mindenki. Tibi még egyszer megmutatja, hogy tudja ő ezt, csak a flasszán kedvez nekünk. Most mindenkit megkérek tényleg a túloldalon, hogy egy kicsit tényleg köszönjük szépen az önként jelentkezőnek a műszaki segítséget! Köszönöm barátok, azért cserélgetni nektek itt a motort, mert két motor ez is szintén rengeteg gyakorlást igényel, illetve egy-két esély. Nyugodtan lehet tapsol biztatni hozzáteszem, hogy Pistának minden évben indul ezen a úgynevezett Street Fighter bajnokságon, és egy magyar bajnokot köszönhetünk. Tapsol kérek szépen neki! Szintén egy nagyon nehéz feladat.
816-os forgalmi rendszámú gépjármű tulajdonosa jöjjön az Audiához. Köszönjük! Májkás volt mellett. Még csak geci nővenség. Nézd meg a raffinált motoros járta, próbálj egy kicsit. Igen, visszajeltjük mi a rendőröket, igaz? Szegény motoros barátunk meg aztán egy balek motoros lesz, aki tényleg megáll. Hát normális vagy te, fiú? Ki az, aki motorozik közületek? Próbálja ki a rendőr a motorozni! Szerintem a legnagyobb balegság volt, amit csinált a fiú. És most jön az a rész, amikor a Tibi megmutatja, hogy milyen egy igazi kecsi rendőr. Az az igazi kecsi rendőr.
hogyha bárkinek valami baj esne. És akkor lehet tapsolni. Ott a színpad előtt is megkérek mindenkit, hogy húzódjanak félre, legyenek szívesek. Aztán akkor baszassuk meg itt, testvérem. Mindenkit megkérnék, hogy menjen a színpadtól. És akkor, ami még nem volt, hadd szóljon a hatlövetű. Pufi és Gino a BMW-be.